Akkor Gábor volt az igazgató a gazdaságban, aki szépen föl is virágoztatta a gazdaságot. Azt tetszik tudni, ahol a nevelőintézet arra belül volt. Ott a első felébe volt az iroda, a másodikban hát még akkor nem volt kultúrház, ő ott alakítatott ki a fiataloknak, meg hát aki elment, mindenkinek volt egy kis sarok, ahol ugye italos stand volt, és lehetett kártyázni, biliárdozni, vagy éppen sakkozni, ki mit akar, táncolni. Szóval ő, ha itt maradhat, Mágocs nem így néz ki. De hát sajnos akkor ugye jött 56, hát mi itt abból faluhelyen nem sokat észleltünk, annyit, hogy ott ugye, mikor Gyuszi a 12 pontot felolvasta, hát a mi házunk úgy volt, Pék Juliska nénivel, Általmos király Robi, a körözfiam lakik ott, és mi ott álltunk, lányok, ugye csak úgy hallgatóztunk, mert hát oda sokan voltak ott, a Kópáruház helyén volt egy ilyen talapzat, terméskőből, azon volt az zászló, fölvonó rúdom ünnepségeken, ugye március 15, stb. Fölvonták, és hát ott hallottuk ezeket, meg egy tankra emlékszünk, ami itt a Kossuth utcán jött ki, a másik a Szentesi úton, de amelyik a Szentesi úton az ilyen zöld ágakkal álcázva volt. Na, azt elmentünk ugye dolgozni, és az igazgató megkérdezte, hogy akarunk dolgozni, vagy sztrájkba lépünk, mert ugye hát az országot elmondta, így áll, de viszont ősz volt, a gyönyörű almáskert, mi azt mondtuk, hogy mi le akarjuk szedni az almát. Jó, egyetért vele, és még fizetésemelést is kaptunk, amért nem álltunk le. És azt mondta, hogy fog jönni teherkocsik, katonai teherkocsik katonákkal, és meg kell rakni a ládával, a kocsikat almával, mert viszik a városokba. Hát vagy 2 napon keresztül jöttek, és mi nem kérdeztünk semmit, ők nem mondtak semmit, csak megköszönték, indultak, jött a másik, pakoltuk, úgyhogy gyönyörű. Abban az évben éppen nagyon szép alma termett, ezt ők vitték. Kint, Kőszegibe, ott is volt alma, almáskát azt is leszettük, oda is ugye volt egy nagy piros panóniája is, ő nem volt egy magas ember, kapaszkodott benne, már messziről hallottuk, hogy Gyuna vezér, mert csak úgy hívtuk, ugye hát tudja az, hogy van a fiataloknak. Persze. És akkor utána, mikor ez megtörtént, ő nem mondta, hogy ki, mi nem is kérdezhettük, nem is akartuk, hogy azt mondták neki, hogy annyi időt adnak neki, hogy pattanjon fel a panóniára, az hagyja el Mágocsot, vagy pedig agyonlövik. És azt mondta, hogy nem megy el, itt a családja, odáll, és akkor lőjék agyon az egész családjával együtt. Hát, hogy ez ki volt, ő nem mondta, mi azt nem is kérdezhettük tőle, úgysem mondta volna meg, de még aztán ő 1 évig itt volt. Nagymágocson, hát úgy azt hiszem, ő neki agrármérnök volt a végzettsége, úgyhogy ha ő itt marad, akkor Mágocs nem így áll. És azt lehet tudni, lehet tudni, hogy neki miért kellett elmenni, tehát milyen szerepe volt? Mert... Hát aztán ő már úgy látta, hogy innen elköl neki. De miért akarták lelőni, vagy miért akarták akkor el? Hát, mert bolond volt a világ akkor, hát nem nézték. A városon mit csináltak Pesten? Lőttek jobbra-balra. Az biztos valakinek nem tetszett, a pofája, hogy így mondjam magyarosan. Azt ugye akkor úgy voltak vele, hogy na akkor, de azt mondta, hogy ő nem megy el, hanem ide áll a család, itt a család, ő volt 3 lánya, felesége, ez azt mondta, meg egy fia is, igen, ez a fia is, hogy akkor, de hát azt aztán nem lett belőle semmi, de hát aztán ő elment egy év után. Hát aztán kezdődött ugye a kommunista világ, az még rohadtabb volt, már még sajnos átéltük ezeknek a viharát mindet, ugye, hogy lesöprötték a padlást szépen utána, úgyhogy ennyi. Esetleg arra a gyűlésről beszélhetünk még egy picit, tetszik emlékezni valamire? Hát nem mentünk oda közel, nem mertünk oda. És ez a Kóboltnál volt a mostani ott a Nagyboltnál? Ott volt valami emlékmű is, igaz? Ott volt egy ilyen talapzat, egy ilyen terméskőből rakott talapzat, és annak, tehát mondjuk így volt ekkora körülbelül a talap, vagyis itt volt egy pár ilyen föllépő, és aztán volt a rúd, ami ugye emelték a zászlót, vagy fölhúzták rá a zászlót. Most ugye Gyuszi ott olvasta föl a 12 pontot, hát még akkor ugye nem voltunk megesküdve férjemmel, mert 69-ben esküdtünk meg, de hát ő ugye nem mehetett oda, mert mikor hazajött, mint Leventét elvittek, hazajött a katonaságból, 14 hold földjük volt, az kuláknak voltak nyilvánítva.
Hát a mi szüleinknek, az enyémnek is 6 holdfőügye volt, még hát a többi ilyen parasz bácsinak is. Nekik 14 holdos kulák volt, tehát sehova nem vették föl, hanem mikor a TS alakult, na oda vették föl a viharsarokba, mert ugye érettségie volt, meg akkor még lehetett a képes könyvelőt, vagyis hogy mondják ezt. Azt a mérleképes. Igen, és aztán ott dolgozott még a kastélyba. 63-ba került, én meg 64-be, aztán onnan jöttünk nyugdíjba.